sziasztok! Folytassuk a Turing tesztot, puty. Ugye, itt hagytuk abbe. Hol is tartottam? Man's space travel is not safe. Since mankind first entered space, Jaj, the tényleg debate has raged tudatlanítás. over the value of Ez man's csodás space lesz. travel. There is a Kezdem large sejteni. contingent of the ISA that believes Gondolom all ez tasks that need instant, to be ja. performed on Europa could be performed by machines. It is obviously less risky to send machines rather than humans into space. Ez úgy... Ja, ez úgy ott van. És akkor menődjünk is tova. És úgy... Ha! Ez hál' Isten nem volt néz. Dik milyen lilaság van itt. Lol, így lila. És így átrózsaszínesedik. Teleoperation became Dick. possible on the moon when the communication Az latency mi? was reduced to Még mindig vannak 1.4 újdonságok? Mennyi cucc van ebben a játékba, baszad? Earth's moon is approximately 1.3 light seconds. This enables near Ez real-time mi? control of drones by scientists. Ez csak akkor működik, ha mindkét felén van, vagy ez mi As the ez? distance between Earth and Jupiter oscillates between approximately 32 and 53 light minutes, it takes a very long time for Earth to communicate with Europa. Due to that distance, teleoperation will never be possible. Ja. Okay, but why not control drones from the satellite? OMG. Why not indeed? My systems can be teleoperated from Europa's satellite. Ez That érdekes is when the volt. communication lines are Na open. nézzük. However, the advantages of human Ezt meg fieldwork följebb at kell the majd helm vinni. outweigh the risks. Basz meg. Sújty, murutty. So, why can't you? I am not permitted to think laterally. Ez mi? Parts of my systems are permitted to use evolutionary algorithms. This simulates what is called creativity. Itt 7 kockát tudok kapni? Evolutionary algorithms can converge on Vagy inefficient and ethically Vagy ja, suboptimal nem, az solutions. mindig visszateszi. Since this is the case, I am only permitted to take action in Nézzünk response körbe először. to a set of constraints. What do you basz mean meg. by morally Ez suboptimal? combos lesz. Solutions to problems transgress ethical boundaries. Na, ez honnan kapja az áramt? Honnan? Először akkor menjünk ide. Várjál. Ja, hülye gyerek. Ezt ilyen tempóval? Hogy kéne ezt megoldani? Azt fel át tudom ugrani? Mekkorát lehet ugrani? Hát, hangja fasznyit. Ezzel meg sokra nem megyek így. Fasza? Ja tényleg, de fasz vagyok. De nem, ezzel sokat nem értem. Ja, ez izés! Ez föl se tűnt. Vagy nem? Az mi? Azt hittem, az tartályos. Van egy delay-je. Nem instant. Érdekes. Hát igen. Tehát a boss meg szerintem nem kéne oda betenni. Vagy igen?
Figyelj, azt később is szerintem el fogom tudni élni. For fuck's sake! Nézd meg, és átesik rajta a baszod. Ez direkt szopat. Ez direkt szopat. Milyen az ajtónet kell pofázni? Hát ez bullshit, odáig nem érek el. Onnan tudnám csak kiszedni, hogy áttegyem oda. Szóval mindenképp el kell onnan szedni. Na várjál! Innen oda tudom már rakni, nem? Igen. Aha, hogyan tova? Na ide kéne elhozni a kis dobozkát. Ami itt van. És így már végre tudok dolgozni is. Alakul. Ugye ide sehogy nem lehet rálátni. Bazd meg! Ez gyönyörű volt. Fasza. Ha! Gary! Itt megint ablakozni kell, azt szeretem. Well, I contend that problem Ez mit csinál? solving is creativity. These human interaction tests are exercising your creative mind. I don't see how problem solving is creative. Think back to the beginning of these tests. To the Úgyis first meg puzzle majd you le kell solved. blokkolnom. It Csak required kell you talán to throw a másik box utat. through a window. Do you remember? Yeah, I think so. I simply had never thought to throw a box through a window. That is creativity, thinking outside of the box. Nem lehet az ott... Jaj, nincs googolás, azt hiszem. Nem szóltam. Jó, ilyen rush játék néha. They can. But a computer's method of creativity is to try everything until Ez fasza something. volt. Think of nature. People consider nature creative. Process of evolution What? by natural selection. It perhaps started with one organism. From there, it essentially tried to create every organism it could. Those organisms that did not survive perished. So, nature's creative force is to try every conceivable idea. Várja, Those hogy ideas ki that work survive. Okay, so why Szóval aren't ki we kéne permitted onnan to dobni. emulate that process? Because the solutions that a biological process creates, Na jó, először not nézzük always egy kicsit good körbe. solutions. Dat FPS. as we see, nature is morally ambivalent. It will happily create morally suboptimal ideas to fulfill its creative mandate. We see this in És ez mire volt parasitic jó? worms, viruses, and pathogens. Ezzel se tudtam kihajítani. Nagyobb slunga? Nem vágom. Ja, várjál.
Szóljon tovább. What? Ja. Már kezdtem megérni, hogy jó is, hogy honnan leszedni. If you weren't restricted, do you think you could be Bónuszpálya. As creative as a human? Certainly. You believe yourself to be a creative, Nézzük, but in mathematical hogy terms, most mi van creativity is merely itt. constrained chaos. Hello. What do you mean? I have discerned that creativity is divergent thinking, creating an organic solution to a problem. In the human mind, divergent thoughts are created and then curated by the frontal lobe. Érdekes. I can create divergent thoughts. Aha. So, I am creative. Organic solutions? Organic, in that it is developed through a biological process, whether that is the process of evolution or a computed process. Volt a harmadik itt? Remélem jól csinálom. Jót csinálom. Hahaha! Szomle anyád! Dick, mi ez? Rohadó dobozok. Ez mi? Van valami luksi. What the f... Oh my fucking god, mi a geci ez? De mit szívtál? Mi ez a hang? Mennyország kapu? Dick. Ja, de fasz vagyok. Csak egyik oldalt is át tudtam volna jönni. The fuck? Na most... Azért, azt hittem hatragadok, baszod. Ez érdekes volt. Ja, ezek szerintem csak ilyen vicces dolgok. Ez itt mire jó? Biztos van ennek is valami értelme. Ez így egyszerűbb. Ez nem tudom mire volt itt jó. Biztos van valami oka is, de... Hogy tudok én váltani? Nem azt szeretném belerakni, baszod. Hagyj meg. Ó, basz meg, ott hagytam a dobozt. Kurva anyád! Azt hittem már eltűnt.
Ja, hogy az úgy lebaszta onnan a faszba a dobozt. Basz meg! Mindegy. Miért érzem úgy, hogy nekem azt vissza kéne szednem? Meg azt is. Na, mondom nem viccből. Aha, ide kell is gondolom. Honnan indul ez a hókusz-pókusz? Ide kell is ez a fajta cucc. Pont ezért. Okay, so you could Ó, solve ez... these tests, but Jössz, azért van, hogy Can benyalja. you think of a solution to this one? Chop off Dick. your arm and leave it on the button. That way the door will stay open. Yeah, that's not a great solution. You threw the box through the window. Perhaps we could throw you through the window. Actually, Tom, I think I'm okay for help. Right you are. Már megint kezdi a szövegzenét. Szomorú zenét. Jó, de az mindenképp kell oda. Miért volt ott még egy extra Can I have an golyó? update on the crew? I have not managed to track them down. Vagy ez csak azért, hogy It's mindenkit been meg lehessen 6 csinálni? years since I've seen them. Ez Or amúgy mit csinál? anyone, actually. They have locked all the doors. I would not expect to De a szomorú zenéket igazán kihagyhatták volna, tökre Well, elbassza a at least játék they're expecting hangulatát. us. What? Puzzlézni kell, vagy mi? Nem igazán vágom. Ezt még úgy, ahogy igen. Ja. Jó leesett. Ez nem passzol. Úgy. OCD-m van, sajnálom. Annak mégis mi a faszom haszna van? What? Túlforgattam volna? Ezt így kéne? De hát ez instant. Ja, de így viszont el tudom érni, nem? Ó, bassz meg. Akkor csak jól volt az előbb.
Ide még lentre is fölláttam volna, jó tudni. So what was the need to Meddig send tart us ez a here? pálya amúgy? When the ISA Nem akarom discovered túl life on hosszúnak the a river, videót. they deemed a ground crew necessary. The advantage of human Wurt field da workers Furk. is that they can adapt to new knowledge more effectively. I, apparently, was not cutting the mustard. It is the Chinese room problem. A computer may be able to interact with new knowledge, but it does not know Ez the mi? value of that knowledge. Ez is valami új cucc. Furcsa. Nézzük csak meg, hova lehet ezt a szart forgatni? Ez például mit csinált? Ó, anyát se szeret. Az intje ki a kijáratot, nem? Vagy nem, ott mi van amúgy? Ó, kockadoboz. Kockadoboz. És most kéne úgy, hogy ez itt kinyíljon. Vág, ez van. Nagyjából. Itt volt? Melyik most mi? Az ott fölemelt valami. Ez ide nyit ajtót, nem? De az oda nyit, na. De nekem most oda kell. Kár volt ezt ilyen magasra vinni. Igen. Úgy. Ja. Jó, és ezzel mit érek így? Én erre mégis hogy a büdös faszba fog fölmenni? Hehehe. Ja, tényleg. Ó, lehet is tovább menni. I've started to collate information from my local instance. It seems the crew intentionally cut communication with the satellite. Why? It appears we had a disagreement. What? Itt megint ezt kell játszani? What? Ez mire jó? Oké. What? Kezdek rájönni. De ezt is ennyire ezt meg még jobban. Így. Bazd meg! Nem tudtam, hogy át lehet köztük esni. Fuck! Ha! Kijátszottam. This confirms my Már fears. megint ilyen helyre értünk? The crew have made intentional breaches of my security. The crew have attempted to compromise my systems. What does this mean? They don't want to be found. They are hiding. From who?
Us. Hű, hol kezd érdekes lenni a játék. I am concerned about Mikhail. Why is that? He seems to be developing antisocial habits. He is spending a lot of his time in private, don't you think? Perhaps you should talk to him. What do you want me to say? Just keep an eye on him. Make sure he doesn't do anything rash. Are you that worried? His behavior is not within normal parameters. Please make sure he is okay. Don't you think Vagy nem kéne szubtitesznek lennie? Vagy eddig se volt? Na jó, én ezt valahogy nem szeretném végighallgatgatni. Dick! Forrasztó óntakert se rakva? Cény. Azt kész. Megint ipari rádió. Laptop, bögre. LOL. Termosz. Tart. Ennyi volt? Hát akkor itt a vége ennek a résznek. Menjetek, nézzetek. Éppen. Nem akart rímelni, de én szerettem volna. Na jó van akkor. Sziasztok!